Virágszombaton este Mária fiát kérdezte, jövő héten mit fogsz tenni? Szent Fiam, mit fogsz szenvedni? Virágvasárnapján mit fogsz tenni? Szent Fiam, mit fogsz szenvedni? Akkor anyám, király leszek, a Jeruzsálembe bémenek. Hát nagy hétfőn mit fogsz tenni? Szent Fiam, mit fogsz szenvedni? Akkor anyám, beteg leszek, a templomba nem mehetek. Hát nagykedden mit fogsz tenni? Szent Fiam, mit fogsz szenvedni? Akkor anyám, vándorolok, az utcákon les följárok. Hát nagy szerdán mit fogsz tenni? Szent Fiam, mit fogsz szenvedni? Akkor anyám, hamis Júdás, engem 30 pénzért eláld. Hát nagy csütörtökön mit fogsz tenni? Szent Fiam, mit fogsz szenvedni? Anyám, Getszemányi kertben felmenek az olajok hegyikbe. Jézus Getszemányi kertben, fönn az olajok hegyikben, térjen állva imádkozzik, piros vérvel izzadodzik. Hát nagy pénteken mit fogsz tenni? Szent Fiam, mit fogsz szenvedni? Akkor anyám, egy keresztre fel leszek én majd feszítve. Te a kereszt alatt leszel, szent kezedvel nem érhetsz, szent kezedvel nem érhetsz, szűzöletbe nem tehetsz. Hát nagy szombaton mit fogsz tenni? Szent Fiam, mit fogsz szenvedni? Akkor anyám, kapucsomban bészállok a gyászos síromba. Húsvét napján mit fogsz tenni? Szent Fiam, mit fogsz művelni? Akkor anyám, feltámadok, a mennyországban uralkodok. Húsvét után 50 napra, piros pünkösd hajnalára, elküldöm a vigasztalót, a fehér színű galambot. Pünkösd után